Játszunk tovább, újra álmodjunk át, mint a felnőtt gyermekek, még mindig tiszta. Játszunk tovább, újra álmodjunk át, mint a felnőtt gyermekek, még mindig tiszta. És a valami hír, de hogy újra ott legyen, ez azt mondom, játszunk tovább, újra álmodjunk át, mint a felnőtt gyermekek. Azt kell most még. Tisztelettel és szeretettel köszöntjük vendégeinket, tanárainkat és diáktársainkat a Soproni Szakképzési Centrum Porpáci Aladár Középiskolája, Kollégiuma és AMK-ja ballagási ünnepségén. Wir begrüßen herzlich unsere Gäste, unsere Lehrerinnen und Lehrer, unsere Mitschüler auf der Abschiedsfeier von der Porpáci Aladár Fachmittelschule, Internat und dem Allgemeinen Bildungszentrum des Soproner Berufsbildungszentrums. Külön köszöntjük Wellner Andrea és Emilia Toppel igazgatónőket. Tisztelettel köszöntjük az ünnepségünkön megjelent Bodrogai László Anselm urat, az Eszterháza Központ főigazgatóját és Takács György urat, Fertőd város önkormányzatának képviseletében. Wir möchten unsere Schulleiterinnen, Frau Direktorin Andrea Wellner und Frau Direktorin Magister Emilia Toppel herzlich willkommen heißen. Wir begrüßen herzlich Herrn László Anselm Bodrogai, den Hauptdirektor des Eszterháza Zentrums, und Herrn György Takács als Vertreter der Selbstverwaltung der Stadt Fertőd. Köszöntjük a tantestület tagjait, a ballagó tanulók szüleit, hozzátartozóit és az ünneplő, búcsúzó diákokat. Wir begrüßen das Lehrerkollegium, die anwesenden Eltern, Verwandten und alle Schülerinnen und Schüler, die mit uns feiern. Műsorunk kezdeteként kérem, énekeljük el közösen a himnuszt. Zum Anfang unseres Programms singen wir gemeinsam unsere Nationalhymne.
A 11. évfolyamos tanulók elköszönnek ballagó iskolatársaiktól. Pálfi Eszter, 11 P-osztályos tanuló, Reményik Sándor Akarom című versét mondja el, majd Cucai Hanna búcsúzik társaitól. Zuerst nehmen die Elfklässler von dem Maturanten Abschied. Eszter Pálfi aus der Klasse 11p trägt ein Gedicht von Reményik Sándor vor. Anschließend verabschiedet Cucai Hanna aus der Klasse 3fk ihre Mitschüler. Reményik Sándor, akarom. Akarom, fontos ne legyek magamnak. A végtelen falban legyek egy tégla, lépcső, mint felhalad valaki más. Ekevas, mely mélyen a földbe ás, ám a kalász nem az ő érdeme. Legyek a szél, mely hordja a magot, de szirmát ki nem bontja a virágnak. S az emberek, mikor a mezőn járnak, a virágban hadd gyönyörködjenek. Legyek a kendő, mely könnyed töröl, legyek a csend, mely váltig símogat. Kéz legyek, mely mindig enyhet ad, legyek, s ne tudjam soha, hogy vagyok. Legyek a fáradt pillákon az álom, legyek a déli báb, mely megjelen és nem kérdi, hogy nézik-e vagy sem. Legyek a déli báb a rónaságon, legyek a vénföld fekete szívéből egy mély sóhajtás fel a magas égig. Legyek a drót, mint üzenet megy végig, és cseréljenek ki, ha elszakadtam. Sok lélek alatt legyek a tutaj, egyszerű, durván összerótladik. Míg tengerbe visznek mély folyók. Legyek a hegedű, mely végtelenbe sír, míg le nem teszi a művész a vonót. Az ember életében teljesen természetesen, előre meghatározott, olykor már megszokott időben és módon érkeznek el kiemelkedő események, amelyek életének jelentős, felejthetetlen állomásai, és egyben emlékezetesek maradnak a hátralévő évekre. Egy ilyen ünnepi alkalomnak a részesei vagyunk most, kedves ballagó diáktársaink, immár volt negyedikesek. Ez a várva várt nagy esemény, annak az ideje, mikor búcsút vesztek iskolánktól, tanáraitoktól, itt maradó volt diáktársaitoktól és egymástól. Felemelő, ünnepélyes alkalom tanúi és részeseiként vagyunk jelen, szüleitek, rokonaitok, tanáraitok, ismerősök. Mindazok, akiket meghívtatok erre az alkalomra, akik valamely módon hozzátok tartoznak, és akik számára fontos az, hogy a ti életetek kiegyensúlyozott és boldog legyen. Egyszer édesanyjáitok és édesapáitok is így jártak saját ballagásukon, akkor még nem is gondolva rátok. Majd megszületetek, és kisgyerekekként, mikor nagyobb testvéretek, rokonotok ballagására mentetek, voltak, akik sírtak, voltak, akik nevettek, ti pedig csak nézzétek őket. Belegondoltatok, hogy egyszer nektek is eljön majd ez a pillanat. A búcsúzás ideje az addigi életetektől, és bizonyos értelemben önmagatoktól. Akkor még távolinak tűnt, szinte elképzelhetetlen volt, hogy mi történik még addig az életetekben. Milyen iskolát fogtok választani, amikor 8. után ide kerültetek ennek az iskolának falai közé, még gyerekek voltatok. De az itt eltöltött évek alatt tanult felnőtté értetek, rájöhettetek, hogy volt értelme belekezdeni, megérte küzdeni és végigcsinálni. 4-5 éven keresztül egymás társaságában töltöttétek mindennapjaitokat, együtt nevettetek, sírtatok, segítettétek egymást. Közös és felejthetetlen emlékeket gyűjtöttetek, és közben talán észre sem vettétek, mennyire rohan veletek az idő. Bebizonyítottátok, hogy a kezdet nehéz is, együtt bármire képes lehet az ember. Elértetek a célegyenesbe, életetek korszaka hamarosan lezárul. A fertődön eltöltött évek, tapasztalatok és emlékek maradnak. Mit is jelentenek számotokra ezek az évek? A választ saját szívetekben találjátok, és bíznatok kell abban, hogy felnőttetek a nagy feladathoz, felkészültetek az egyre önállóbbá váló életetek várható nehézségeire és a váratlan fordulatokra. Kaptatok hitet, megerősítést, szeretetet, hogy minden helyzetben meg tudjátok állni a helyeteket, bölcsen és helyesen döntsetek. Eddigi döntéseitek során eljutatott titeket erre a pontra, ahol most búcsúzunk tőletek, ti pedig búcsúztok tőlünk. Ez a nap a ti napotok. Mindenki nektek örül, titeket ünnepel, és az egész iskola büszke rátok. Most megkapjátok a választ a régóta fontolgatott kérdésre is,
Vajon fogtok-e sírni a ballagáson? Mit is sírattok ilyenkor? A számtalan egyéni és közösen megélt élményt, az izgalommal szervezett és várt osztálykirándulásokat, a különböző iskolai rendezvényeket, a mindennapok feladatait, nehézségeit, a barátságokat, az osztályt, az itt megélt örömöt, bánatot, sikert és kudarcot. A búcsú mindenkiben vegyes érzelmeket kelt, legyen ez a mai napon vagy 150 évvel ezelőtt, mikor Petőfi Sándornak is búcsúznia kellett. Pajtásaim, értetek a bú, elhagyni, fiúk, titeket, ez fáj nekem, ez szomorít el, ez ver kebelembe sebet. De nem, mi vigadtunk minden időben, így hát szomorú búcsú se légyen. Most elhagyjátok a középiskolát, de a kapuja mindig nyitva áll előttetek. Ide bármikor hazajöhettek, bárhol is éljetek a világban, bárhova sodorjon bennetek az élet számos vihara. Itt nőttetek fel, ez az iskolai életet és táplált benneteket. Vigyétek magatokkal, őrizzétek, és adjátok tovább azt az örökséget, amit itt kaptatok. Legyetek méltó példaképei az utánatok jövőknek. Vándorok vagytok saját életetek útján, melynek az elmúlt kilométereit együtt tettétek meg. Amikor erőt kellett merítenetek valamiből, csak felnéztetek a napra, hogy magatokba szívjátok a napsütést. A sötétségben, amikor útmutatásra volt szükségetek, a csillagok sosem hagytak titeket cserben. Mindig volt valaki, aki szívesen mellétek állt. Nem mondanám, hogy bukkanoktól és gördülőktől mentes volt eddigi utatok, de mindig láthattátok, merre tovább. Most elérkeztetek egy meghatározó ponthoz, egy újabb elágazáshoz, melyvel ezerfelé lehet fordulni. És bár elszakadtok egymástól, hogy mindenki saját útját járja, soha ne felejtsétek el, hogy akik korábban segítettek, most és később is szívesen nyújtanak tudást, ismeretet és megerősítést, hogy az előttetek álló útvesztőben tájékozódni tudjatok, vagy egyáltalán megtegyétek a kezdőlépést a számotokra előkészített úton. Ne felejtsétek hát el, hogy mi mindig ott leszünk nektek, ugyanúgy, ahogy ti ott lesztek egymásnak, hiszen a csillagok nem alszanak. Legyetek bátrak, bölcsek és boldogok. Őszintén kívánom, hogy megtaláljátok a számotokra legmegfelelőbb utat, és hogy mindegyikőtöknek sikerüljön megérkezni oda, ahová vágyai, álmai vezérlik. Hogy így legyen, egy idézetet fogadjatok útra való a 11. folyamos diáktársaitoktól. Amíg fiatal vagy, minden szépnek látszik. Hullókönnyed is szivárvánnyá válik. De hogy az évek tovább szállnak, úgy jönnek szívedben a gondok és árnyak. Rövid az élet, mégis sok a könnye. Ha te mosolyogsz, a másét is töröld le. Mert ahogy te szeretsz, úgy szeretnek mások. Úgy lesz ellenséged, úgy lesz barátod. És akit párodul melléd rendel az ég, becsüld meg erősen, szorítsd meg a kezét. És ha minden álmod valósággá válik, ezt akkor se feled, légy jó, mint halálig. A ballagó 12. évfolyamos tanulók búcsúznak. Magyarul Hárt Anna, németül Varga Katalin emlékeznek diákéveikre. Nun verabschieden sich unsere Zwölftklässler. Anna Hárt auf Ungarisch und Katalin Varga auf Deutsch erinnern sich an ihre Schuljahre. Tisztelt tanáraink, szülők, diákok! Ez a nap rólunk, végzősökről szól. Virágba borult az osztályunk, ünneplőbe öltöztek diáktársaink, tanáraink. Eddig csak a sorfalból irigykedtünk, hogy milyen jól lehet ott állni, ahol most éppen mi állunk, és most döbbenünk rá, hogy milyen gyorsan elszaladt ez a 4 év. Az itt eltöltött évek során rengeteg mindenen mentünk keresztül, és nagyon sok mindent tanultunk. Megtanultunk összetartani és hinni. A hitünk és az összetartás segített akkor is, mikor a kastélyt el kellett hagynunk. Szerettünk oda járni, mindig jó érzés fogott el minket, mikor a gyönyörű udvart láttuk a folyosó ablakából. Szerencsére teljesen nem kellett elszakadnunk tőle, mert azért volt alkalmunk párszor körbefutni a parkot, és szakmai gyakorlataink is ide köthetőek. Búcsúzunk ezektől az emlékektől, helyektől, hiszen mi vagyunk egy nagy korszak lezárói, az utolsó kertészosztály. Köszönjük azoknak a nagyszerű tanároknak a képzést, akik által annyi kiváló szakember került ki a Porpáci iskola falai közül. Öregbítették az iskola hírnevét. A kollégiumban való tanulásnak is megvoltak a maga szépségei, amiket a tanárainknak köszönhetően vettünk észre. Nem mutatták jelét, hogy egy kicsit is rossz lenne, hogy nem egy iskolában vagyunk, mindig bíztattak minket, és rengeteg tudást és hasznos tanácsot kaptunk tőlük, ami egy életre elkísér minket.
Külön köszönet Kalocsai Bolya tanárnőnek, aki a 4 éven keresztül mindig mellettünk állt, és hitt bennünk. Segített a céljaink elérésében, és mindig meglátta bennünk a reményt. 7 fantasztikus osztálykirándulás szervezett nekünk, 4-szer voltunk Budapesten a karácsonyi vásár idején, 2-szer voltunk evezni Kisbodakon, és Balatonfüreden is jártunk. Osztályfőnöki óráink is rendkívül jók voltak, mindig tanultunk valami újat. Például hogyan takarékoskodhatunk, milyen személyiségtípusok vannak, beszéltünk a jövőnkről és terveinkről is. Minden együtt eltöltött idő örök emlék maradt számunkra. Az évek alatt sokan azt mondták, hogy a mi osztályunk nem elég összetartó, szerintem pont ezt tett minket azzá. Nem vagyunk ugyanolyanok, sőt vannak köztünk óriási eltérések, de visszagondolva mindig ott segítettük egymást, ahol tudtuk, és nem csak saját magunkért izgulunk az elkövetkezendő hetekben sem, hanem egymásért is. Én biztos vagyok abban, hogy az osztály kapcsolata nem szakad meg az érettségi után, még legalább annyit fogunk együtt nevetni, mint az elmúlt 4 évben. De most elsősorban sok sikert kívánok mindenkinek az érettségihez, hiszen most nekünk ez a legfontosabb. Teréz anya gondolataival szeretném megköszönni az osztály nevében még egyszer az igazgatónőnek és tanárainknak azt a rengeteg munkát, amit értünk tettek. Az emberek esztelenek, következetlenek és magukba fordulnak. Mégis szeresd őket. Ha jót teszel, megvádolnak, hogy önzés és hátsó gondolat vezérli cselekedeteidet, mégis tégy jót. Ha sikeres vagy, hamis barátokat és igazi ellenségeket szerzel, mégis ér célt. A jó, amit ma megteszel, holnap már feledésbe megy, mégis tedd a jót. A becsületesség és őszinteség sebezhetővé tesz, mégis légy becsületes és nyílt. Amit az évek alatt felépítesz, lerombolhatják egy nap alatt, mégis építs. Az embereknek szükségük van a segítségedre, de ha segítesz, támadás érhet. Mégis segíts. A legjobbat add a világnak, amit csak van, s ha verést kapsz cserébe, mégis a legjobbat add a világnak, amit csak van. Sok szeretettel köszöntök minden pedagógust, diákot, szülőt, barátot és minden kedves résztvevőt. Külön köszöntöm a búcsúzó osztályokat és osztályfőnökeiket. Ich begrüße alle Pädagogen, Schüler und Schülerinnen, Eltern, Freunde und all diejenigen, die heute gekommen sind, recht herzlich. Besonders begrüße ich die Abschiedsklassen und ihre Klassenvorstände. Ismerős ez a kép, hogy mind itt állunk a kastély udvarán, hiszen így kezdődtek középiskolás éveink is. Kinek 4, kinek 5 évvel ezelőtt. Az akkori megszeppent, ismerkedő arcok lassan elérkeztek a búcsúzáshoz. Szép pillanat ez, hiszen elértünk idáig. Osztályaink közösségé váltak, és rengeteg emlékkel gazdagodtunk. Ugyanakkor szomorú is, hiszen a búcsú ideje van most itt. Vannak, akik tovább tanulnak, munkába állnak, de akad olyan is, aki még egy évig ebben az iskolában folytatja a tanulmányait, így mindannyiótokhoz szólok. Ez a búcsú nem végleges. Csak a szürke hétköznapok rutinjától veszünk búcsút. Megmarad azonban minden olyan dolog, ami igazán fontos. A kialakult barátságok, a megszerzett tudás és minden olyan erény és emlék, amelyet az itt töltött évek alatt szereztünk. Dieser Augenblick ist uns allen bekannt, wie wir jetzt hier auf dem Hof des Schlosses gemeinsam stehen. Hat auch alles für einigen vor 4, für die anderen vor 5 Jahren begonnen. Diejenigen, die damals mit erschreckten und jungen Gesichtern hier standen, sind langsam zum Abschied gekommen. Es ist ein sehr schöner Moment, weil wir hier stehen dürfen. Wir sind zu einer Gemeinschaft geworden und sind mit zahlreichen Erlebnissen reicher geworden. Daneben ist es auch ein bisschen traurig, da wir heute Abschied nehmen müssen. Es gibt einige, die nächstes Jahr weiter studieren werden, einige, die einen Job suchen werden und die noch ein Jahr hier in dieser Schule verbringen werden, um ihre österreichische Matura zu bekommen. So sage ich es jetzt an euch alle. Der Abschied ist nicht endgültig. Wir nehmen nur Abschied von der Routine der grauen Wochentage. Es verbleiben aber alle Dinge, die uns wirklich wichtig sind. Die entstehenden Freundschaften, das erworbene Wissen und alle Vorzüge und Erinnerungen, die wir hier erlebt und gelernt haben. A decemberi szalagaton már volt szó a búcsúzásról, emlékeket idéztünk fel diákok és tanárok körében.
Úgy hiszem, ezekről a mai napon szűk idő keretében nem is tudnék eleget beszélni, tehát nézzük inkább azt, hogy mivel tér el ez a nap a szalagavatónktól. Bei unserer Bandweihe haben wir schon über den Abschied gesprochen, Erinnerungen hervorgezogen im Rahmen unserer Klassen, Lehrer und Lehrerinnen. Ich denke, heute hätte ich nicht genug Zeit, diese nochmal zu erwähnen. So schauen wir lieber an, warum dieser Tag anders ist als unsere Bandweihe. Fontos dolog a búcsúzásnál a köszönet, hiszen az, hogy eddig eljutottunk, nem csak saját érdemünk. Beim Abschied ist das Allerwichtigste immer die Dankbarkeit. Denn dass wir heute hier sein dürfen, ist nicht nur unsere Leistung. A háttérben mindig ott voltak a szülők, a család. Örömmel tölt el, hogy most hozzájuk is személyesen szólhatok, minden ballagó diák nevében. Tanulmányaink eredményességéhez ugyanis elengedhetetlen volt támogatásuk. A bíztatás, az anyagi támogatás, a belénk helyezett bizalom és a tudat, hogy minden kudarc ellenére is az egyetlen, ami nem változik, az a család szeretete. Nem tudjuk elégszer megköszönni. Im Hintergrund standen immer unsere Eltern und Familien. Ich freue mich, dass ich es heute im Namen aller Schüler und Schülerinnen auch Ihnen persönlich mitteilen kann. Zur Wirksamkeit unserer Schuljahren war Ihre Unterstützung nämlich unentbehrlich. Die Wirksamkeit, die Zurede, die finanzielle Unterstützung, Ihr Vertrauen und das Bewusstsein, dass das Einzige, was trotz aller Fehlschläge verbleibt, ist die Liebe unserer Familien. Wir bedanken uns sehr. Azonban emellett hálával tartozunk az osztályfőnökeinknek, akiktől a mai napon búcsút kell vennünk. Ne felejtsük, hogy ők voltak azok, akik kitartóan egyengették útjainkat, akik egy közösségé formáltak minket, akik kiálltak mellettünk, és sokszor erejükön túl is küzdöttek értünk. Akik az iskolában tartózkodásunk idején szüleink szerepét látták el, és önzetlenül viselték gondunkat. Óriási hálával tartozunk neki. Daneben sind noch unsere Klassenvorstände, von denen wir heute auch Abschied nehmen müssen. Vergessen wir nicht, dass Sie diejenigen waren, die uns drangehalten haben, den richtigen Weg nicht zu verlassen, die unsere Klassen zur Gemeinschaft geformt haben, die für uns eingestanden haben, meist auch über ihre eigenen Kraft. In der Schule traten Sie in Rolle unserer Eltern und haben uns selbstlos betreut. Vielen herzlichen Dank. Emellett búcsút veszünk magyar tanárainktól is, akik kitartóan minden tőlük telhetőt beleadva kísértek minket az érettségig, minden nehézség és körülmény ellenére is. Szintén óriási köszönet illeti őket. Gleichermaßen müssen wir von unseren ungarischen Lehrern und Lehrerinnen Abschied nehmen. Und wir möchten für ihre Ausdauer trotz aller Bedingungen und Schwierigkeiten bedanken. Beszédemet végül egy középiskolás éveim alatt teljesen más értelmet nyerő kedvenc regényem, a Kis herceg, egy tanulságos idézetével zárnám, amely így hangzik. Nem a felnőtté válás a probléma, hanem a felejtés. Zum Schluss möchte ich aus meiner Lieblingsgeschichte Der kleine Prinz zitieren, dessen Geschichte mir persönlich in diesen 5 Jahren eine ganz andere Bedeutung bekommen hat. Und so lautet das: Das Erwachsenwerden ist nicht das Problem, das Vergessen ist es. A ballagó 12. osztályok énekkel is búcsút vesznek iskolájuktól. Énekel Kis Mihály Katalin és Székely Regina, gitáron kísér Gulyás Dániel és Harsányi Richard. Als nächstes nehmen die 12. Klassen auch mit einem Lied Abschied von ihrer Schule. Gesungen wird von Katalin Kis-Mihály und Regina Székely. Dániel Gulyás und Richard Harsányi spielen Gitarre. Most múlik pontosan, engedem, hadd menjen. Szaladjon kifelé, belőlem gondoltam egyetlen. Nem vagy itt jó helyen, nem vagy való nekem. Villámlik mennygörög, ezt lélek szerelem. Látom, hogy elsuhan felettem egy madár.
Most kérem az osztályok képviselőit, hogy kössék fel szalagjukat az iskola zászlajára, valamint adják át köszönetük jeleként virágcsokraikat az iskola vezetőinek és osztályfőnökeiknek. Nun möchte ich die Vertreter der beiden 12. Klassen bitten, ihre Schleifen an die Schulfahne zu binden und als Dankeschön ihre Blumensträuße den Schulleiterinnen und ihren Klassenvorständen zu überreichen. Felkérem Wellner Andrát, iskolánk igazgatónőjét, hogy az ünnepélyes alkalomból ossza meg velünk gondolatait. Und jetzt bitte ich die Direktorin unserer Schule, Frau Andrea Wellner, aus diesem feierlichen Anlass ihre Rede zu halten. Kedves ballagó negyedik osztályosok, kedves hozzátartozók, kedves kollégáim, kedves vendégeink! 2016. április 30-át írjuk. A ma a búcsúzás napja. Kedves búcsúzó diákjaim! Annyi érték, annyi vágy, annyi álom él bennetek, annyi lehetőség van előttetek, meg annyi megharcolt feladat, meg annyi elengedett álom kíséri utatokat. Ti vagytok az utolsó évfolyam, akinek a kastély, csodálatos falak az otthont jelentették. Ti vagytok azok, akikkel együtt költöztünk, akik tudták, az igaz szeretet az, amikor odaadunk valamit, valami nemesebbért. Veletek tudtuk a romokon is életben tartani a porpáci szellemiséget, a porpáci hagyományokat. Iskolai műsoraitok, helyi, térségi, országos és nemzetközi versenyeredményeitek, a rendezvények mind-mind benneteket, tanáraitokat és szüleiteket dicsérik. A csütörtöki szerenád
az elmúlt időszak egyik legszebb ajándéka volt. Kívülről csendben néztelek benneteket. Sokan félnek a csendtől. A csend azok számára, akik idegenek, ahol nincs szeretet, ott a csend iszonyatos teher. Ti megtöltöttétek a pillanatot. A csendben, néma zokogásotokban megértettem, ti egyek lettetek, a ti lelketekben tovább él a hagyaték. A Jóisten összehívta 4 legkedvesebb angyalkáját, hogy szétossza köztük a világ kincseit, az igazi kincseket. Egyiknek a jóságot adta, hogy szálljon le vele az emberek közé, és mindenkinek a szívébe tegyen belőle egy darabkát. A másodiknak a szeretetet adta, és a harmadiknak a békességet. Oda mentek sorra minden emberhez. Az emberek azonban lezárták szíveiket nagy súlyos lakatokkal. Gyűlölet, irigység, rossz indulat, kapzsiság őrizték a lakatokat. A szívek nem nyíltak meg. És ahogy ott a Jóisten szomorkodott, egyszerre csak elébe lépett a 4. kicsi angyalka. Hallgass meg engem, kérlek. Add nekem az erdőket, és én majd megnyitom velük az emberek szívét. Legyen, ahogy akarod. Jött az első ember, de hiába daloltak a madarak, és hiába mesélte legszebb meséit a forrás, hiába virágoztak a virágok, hiába suttogtak a fák, az ember nem látott meg, és nem hallott meg mindebből semmit. Fejszét fogott, levágott egy fát, és elment vele. Szíve nem nyílt meg egyetlen pillanatra sem. Rontó ember volt. Aztán jött a második ember. Jött, de ő sem látott meg semmit az erdőből. Vakon és süketen haladt a maga útján. Fejét lehajtva hordta, és száraz rőzsét gyűjtött. Száraz ágakat keresett csupán a csodaszép erdőben. Az ő szíve se nyílhatott meg, jött és elment. Gyűjtő ember volt. És akkor jött a harmadik ember. Jött, megállt a tisztás széljeiben, és meghallotta sírni az erdőt. Meglátta a virágokat, meglátta a fákat, és halkan mondta: Istenem, milyen szép! És abban a pillanatban lehullott a szívéről egy rozsdás lakat. Milyen szép, mondta még egyszer az ember. Az angyalok pedig odaléptek hozzá, egyenként, lábújhegyen, és nyitott szívébe beletették a kincseket. A jóságot, a szeretetet és a békességet. 3 ember él a világon. A rontó ember, a gyűjtő ember és a látó ember. Kedves búcsúzó 4. osztályosok! Kívánom, hogy ti látó emberek legyetek. Kívánom, hogy ne csak átrohanjatok életeteken, hanem lássátok meg a csodát minden egyes pillanatban. Mindig legyen nyitva a szívetek. Veletek változtunk mi is. Veletek, és rajtatok keresztül láttuk meg a napsugarat. A jó tettek, az erények egyre jobbá tesznek bennünket. Nem tudunk úgy jók lenni, hogy ezáltal jóvá ne váljunk. Nem tudunk úgy törekedni az igazságra, hogy ne váljunk egyre inkább igaz emberré. Igaznak, a többiekkel hűségesnek kell lenni ebben az életben. Hűségesnek kell lenni társaitokhoz, a családotokhoz, egy eszméhez, az iskolánkhoz, a hazához. Kedves szülők, az élet aranyló porszemcséit akárhogy szorongatjuk, mind kevesebb lesz belőle.
és eljön az a pillanat, amikor az utolsó aranyszemcse is, az utolsó nap is, az életünk a tenyerünkből elsodródik. Azt gondolom, az ember alá született, hogy odaadja ezeket az értékeket valamiért, egy nagyobb dologért. Kívánom, hogy sokáig tudják szeretni gyermekeiket, kívánom, hogy gyermekeik szeressék önöket, higgyenek a család megtartó, felemelő, védelmező erejében. Kedves kollégáim, kedves osztályfőnökök! Köszönöm, hogy szerettétek diákjainkat. Köszönöm, hogy hisztek az ifjúságban, a felnövekvő generációban. Köszönöm, hogy hisztek a jövőnkben. Kedves búcsúzók! Ha az ünnep hiányzik a szívetekből, akkor az ünnepi asztal mellett sem találtok rá. A lakatot csak ti nyithatjátok fel. Az elmúló pillanatokat semmi sem hozhatja vissza. Az egyik percben talán semmit sincs, a másik percben meg többet kapsz, mint amit el tudsz fogadni. Vigyázzatok mindenre, ami fontos. A rontó emberek igyekeznek majd elvenni álmaitokat, céljaitokat, társaitokat, értékeiteket. Legyetek jelen a pillanatban. Kedves búcsúzó diákok! Mi a látó emberek társaságát keressük. Mi ezt az utat, ezt a példát mutatjuk nektek. A Porpáci Középiskola ezt adja nektek útravalóul. Legyetek büszkék iskolánk, a Porpáci Középiskola hagyományaira, tiszteljétek és szeressétek, és védjétek az Eszterházy kastélyt, ahogyan azt az iskola alapító dr. Porpáci Aladár tette. Ő tudta, hogy a kultúra nem más, mint az ember lelke. Tanulnotok kell a történelmünkből, nincs jobb tanítómester a történelemnél. Egy nemzet, egy közösség, egy család akkor erős, ha egy szív, egy lélek. Kívánok nektek tiszta elmét, jó szívet, végtelen szeretetet, hitet önmagatokban, és áldott, érett, emberhez méltó, büszke, magyar utat. Váci Mihály versével búcsúzom. Még alig emelkedő gondolatnak vagyunk, mi egy-egy szárnya. Lehullna ez az égre szálló madár, ha a két szárny elvárna. Két szárny vagyunk, de fenn a fellegekben nem szállhatunk. Csak mind a ketten szívverésnyi pontos együttemben. Szállj hát velem, egy rezdülésű szárnycsapással. Hullongó tollak voltunk egyedül, szárnyak lettünk egymással. Köszönöm, hogy velünk voltatok, nagyon szeretünk benneteket, legyetek nagyon boldogok! Ünnepi műsorunk következő részében köszönettel ismerjük el azok munkáját, akik az elmúlt évek során kiemelkedő teljesítményt nyújtottak tanulmányi munkában, közösségi feladatok végzésében, sportmunkában, kulturális tevékenységben. Felkérem igazgatónőt, Wellner Andreát, a jutalomkönyvek, oklevelek és a porpáci díjak átadására. In folgenden Teil unserer Feier möchten wir uns bei Schülern bedanken und ihnen unsere Anerkennungen aussprechen. Im Laufe der vergangenen Jahre haben die folgenden Schüler hervorragende Leistung beim Lernen, bei Gemeinschaftsarbeit, im Sport und durch ihre kulturelle Tätigkeit vollbracht. Ich bitte Frau Direktorin Andrea Wellner, die Geschenkbücher, Urkunden und die Porpáci-Preise zu überreichen. Kedves vendégeink, kedves búcsúzó negyedik osztályosok! Két nagyszerű osztályfőnök segítette utatokat. Külön is köszönöm Kalocsai Bolya tanárnő és Szabó Ambrus tanár úr segítségét, azt a tartást, azt az emberi hozzáadott értékeket,
amelyet nélkülük sohasem érhettetek volna el. Köszönöm, hogy velük együtt tanultatok. Szeretnénk átadni könyvutalványokat, szeretnénk átadni az okleveleket, szeretnénk átadni a Porpáci díjat. Felkérném Takács György képviselő urat, jöjjön ki, és adjuk át a diákoknak közösen a díjakat. Könyvutalomban részesülnek Hart Anna jó tanulmányi és közösségi munkájáért. És akkor ott írjál alá onnan, jó? Lévi Máté közösségi és diákönkormányzati munkájáért. Én Máté személyében köszönöm azt, hogy olyan ifjúság áll mellettünk, és olyan ifjúsággal harcolhatunk, akiknek nem félnek küzdeni, nem félnek a jövőtől, és akiknek vannak álmaik. Török Emese Brigitta jó tanulmányi eredményért. Neked is alá kell írni. Kósi Aldó Dominik jó tanulmányi munkájáért. Aldó. Oklevelet kapnak Bilisics Patricia jó tanulmányi és közösségi munkájáért. Nagy Donát jó közösségi munkájáért. Lukácsi Miklós jó közösségi munkájáért. Pintér Mercedes jó közösségi munkájáért. Könyvutalványban részesülnek Spallák Laura tanulmányi és közösségi munkájáért, vöröskeresztes tevékenységéért. Kovács Viktor tanulmányi munkájáért, közösségi tevékenységéért, sportmunkáért. Harsányi Richárd kiváló sporttevékenységéért, közösségi munkájáért, kulturális tevékenységéért. Surapka Anett kiváló tanulmányi munkájáért. Vámosi Nikolett kiváló tanulmányi munkájáért. Oklevelet kapnak Gulyás Dániel közösségi munkáért, sportmunkáért. Lukács Borbála tanulmányi munkáért. Kovács Dorina Ivett tanulmányi munkájáért. Hanyvári Kitti
közösségi munkáért, vöröskeresztes tevékenységéért. Herman Fruzsina, közösségi munkáért. Leitner Dávid, közösségi munkáért. Mészáros Maja, közösségi munkáért, vöröskeresztes tevékenységéért. Rása Brigitta, közösségi munkáért, vöröskeresztes tevékenységért. Székely Regina, közösségi munkáért. Iskolánk életében a Porpáci díj átadására is sor kerülhet. Ezt a Porpáci díjat Szabó Ambrus kollégám indította el, jó tanuló, jó sportoló munkáért. Ebben az évben 5 éven keresztüli tanulmányi munkáért, rendszeres és eredményes sportmunkáért adjuk át a díjat. 2 tanulót jelöltünk erre, 2 tanulót, akik a jók közül is a legjobbak. Kis Mihály Katalin, és Varga Katalin. Köszönjük nektek mindazt a sok jót, amihez általatok hozzáértünk. Nem csak a diákok búcsúznak idén, hanem Szabó Ambrus kollégám is nyugdíjba készül. Sajnos hiába próbálnám mondani, hogy maradjon, hogy legyen velünk, várják a nyugdíjas évek. Azt gondolom, Ambrus kollégámban nagyon különleges és nagyon fontos, hogy sohasem gondolkodtunk egyformán, de amiben hittünk, azért mindig lángoltunk, és mindig megtaláltuk azt a közös utat, amitől több lett az intézmény, amitől többet kaptatok ti gyerekek. Sokszor elmondtam, hogy ha zuhannék, szeretném, ha Ambrus fogná a kezem. Ha zuhannánk, tudnám, hogy egy pedagógus, egy tanár, egy ember, ő az, aki mellém állna. Büszkék vagyunk a 25 éven működtetett Hansság kupára, amelyben Ambrusnak nagyon nagy szerepe van. Büszkék vagyunk a 12 éven keresztül megrendezett 24 órás kosárlabdázásra, és büszke vagyok minden egyes percre, amit a diákoknak adott, minden egyes órára, minden egyes beszélgetésre, amitől többek lettünk. A Porpáci Aladár középiskola életében idén először a Porpáci díj továbbviteléhez megalakítottuk a Porpáci kiváló tanár díjat, amelyet elsőként ebben az évben annak az embernek tudunk átadni, aki azt gondolom minta és példa lehet mindannyiunk előtt. Ambrus, nagyon szépen köszönöm neked ezt a munkát, és kérem, fogadd el tőlünk azt az ajándékot, amit nagyon nagy szeretettel választottunk. Kívánom, hogy találj benne magadra. És szeretném elmondani a többieknek, hogy Ambrus munkájáért, Szabó Ambrus tanár urat munkájáért miniszteri elismerésre terjesztettük fel. Várhatóan tanév végén azt a díjat is átadhatjuk. De én azt gondolom, számodra az a díj jön, amit nem lehet soha megvásárolni, amit nem lehet
elvenni, ezt csak kiérdemelni lehet. Köszönöm, Ambrus! Ezt én is meg szeretném. Ambrus, egy picit az X-résznél, hogy voltunk, hosszabbra vágta a szélét, majd visszavisszük, levágatjuk. És akkor... Ballagási ünnepségünk befejezéseképpen a búcsúzó osztályok klubballonjaikat felengedik, majd az Il Silenzio dallamára kivonulnak a kastély udvaráról. Als Ausklang unserer Abschiedsfeier lassen die Abschiednehmenden Klassen ihre Luftballons hinauf, schließlich verlassen sie den Schlosshof unter den Tönen von Il Silenzio.